The shape of my heart to listen to the silence. I know that evolves the light in my dreams. I want to leave. Oh, call me please from heaven, let it be. I am free. A legfontosabb pillanatok a legtisztább hangon. Az elérhető legjobb hangminőség. Pannon GSM, az élvonal. Shining all over the place. It's your life, it's moments here and now. Take you Van, aki duplán szereti. Havi díját most duplán beszélheti le az első 3 hónapban, ha 2005. szeptember 2-áig új Pannon 50 számlás előfizetést köt. Ráadásul a színes kijelző Samsung X480 6900 forintért az öné lehet a készlet erejéig. Mennyi minden változott az életemben. Már nem is tudom, hányszor költöztem. Hány barátnőm volt. És hány autó. Csak egy dolog volt végig velem. Let's fall in love today. I hide my shyness anyway, but you're hanging on the phone today. Mobil az élet. MMS üzenetküldés mindenkinek. Számlás előfizetéssel, praktikummal és bível is. Sőt, nálunk egyedülállóan az üzenetek akkor is elérnek, ha még nincs MMS telefonod. Pannon GSM, az élvonal. Fotózza le mobiljával a nagy pillanatokat, és küldje el MMS-ben a 1771-es számra. A Pannon hagyományos képeslapként küldi tovább fotóját bármely magyarországi postacímre. Keresek egy új receptet. Én is. Megrendelem a marcipán díszeket. Én is. Megnézem, hová kell vinni az esküvői tortát. Én is. Főzök egy kávét. Én is. A Pannon szolgáltatásaival a munka lehet a kedvenc játéka. Levelezőrendszer mindig a legjobb helyen. Komplett mobil levelezőrendszer költséges szerver és szoftverek nélkül. Folyamatosan bővülő új mobil szélessávú hálózatunknak köszönhetően még nagyobb adatátviteli sebességgel. Egyre több ügyfelünknek. Ez a Pannon mobiliroda új mobimail szolgáltatása. Pannon GSM. Az üzletben és az élvonalban. Mindannyiunkat összeköt egy vonal. A kommunikáció vonala.
Pannon Mobitrend Plus, a céges mobilhálózat. Pannon GSM, az üzletben is az élvonalban. Havi 80 SMS ingyen! Minden új, június 5-ig megkötött Pannon 50 000 számlás előfizetéssel havi 80 SMS-t ingyen küldhet az első 3 hónapban, az SMS 80 szolgáltatás megrendelése esetén. A havi díjat pedig továbbra is 100%-ban lebeszélheti. Az akció után az SMS 80 szolgáltatás havi díja 1400 forint. Ráadásul egy kamerás Nokia 6020 most 0 forint kezdőrészlettel az öné lehet a készlet erejéig. You still have time to change things. You know it's never too late. So feel the light of forgiveness shining all over your face. Shining all over, shining all over, shining all over the place. It's your life, it's moments here and now. Take it and run. It's your life. I want you to open up your eyes. Start the morning with a smile. We face the day together, hand in hand. Every time a new surprise, I feel so happy in my life. Stay with me and we will make her stand. Just take me by the hand, you and I together. A Pannon GSM meglepetése. A Pannon családi csomaggal 0 forintos percdíjjal beszélhet szeretteivel bármikor. Van, aki szomorú, mert olyan dolgokért is fizetnie kell, amikre semmi szüksége, és még anyagilag is megterhelik. Neki találtuk ki a Pannon Happy kártyás csomag minimál díjait, hiszen hétvégén csupán 9 forint a percdíj. Sőt, az SMS is csak 15 forint. És ettől mindenki happy. Pannon GSM, az élvonal. Itt a közkívánatra. Üdvözlöm, ön mit látna szívesen? Egy olyan kártyás csomagot, amivel mindig ugyanannyiért telefonálhatok. És ti mit szeretnétek hallani? Hogy mindenkit ugyanen olcsón hívhatok. Simán átlátnám én is. Neked mi a kedvenc számod? A 29 forintban? Az nagyon jó szám. Közkívánatra. Itt az új Pannon Praktikum kártyás tarifa csomag, amivel 29 forintos percdíjjal hívhatnak bármikor bárkit. És a Nokia 3100 csak 19.900 forint. Minden hónapban van valami jó. 12 havi ajándékfeltöltés jár új Pannon Praktikum szimkártyához, összesen akár 10 000 forint értékben. A fiam már ír, a lányom meg falja a könyveket. Tévézik, az enyém inkább zenét hallgat. A Praktikum hétvége szolgáltatással bárkit 18 forintos percdíjjal hívhat egész hétvégén belföldi mobil és vezetékes számán 250 forint havidíjért. Ráadásul egy kamerás Sony Ericsson K300i Pannon Praktikummal most 22.900 forintért az öné. A fiam elindult. Tényleg? A lányom mindjárt fut. Egyedül eszik. Az enyém egyedül öltözik. A fiam elkezdett csajozni. Tudom. A lányom most kosaradza ki. Ossza meg az élet nagy dolgait könnyedén. Pannon Praktikummal bármikor 18 forintos percdíjjal hívhat egy pannonos vagy egy belföldi vezetékes számot. Egy kis bátorítás. Nem kerül semmibe. Egy jó poén. Nem kerül semmibe. Egy bocsánatkérés. Nem kerül semmibe.
Most havi 80 SMS-t ingyen küldhet minden új Pannon 50 000 számlás előfizetéssel az első 3 hónapban. A havidíj pedig továbbra is 100%-ban lebeszélhető. Mobil az élet! Pannon Vap korlátlanul havi 500 forintért. Számlás előfizetéssel, praktikummal és bível is. Rendeld meg most a 1741-es számon, és plusz 1 hónapig még havidíjat sem kell fizetned. Pannon GSM. Az élvonal. Még közelebb szeretteidet. A családi csomaggal 0 forintos percdíjjal beszélhettek, sőt új számlás előfizetőinknek a szolgáltatás évvégéig havidíjmentes. Pannon. Közel hozzád. A kamerás LG F2400-as számlás előfizetéssel már 9990 forintért a tiéd lehet. Persze, Márta, beköltöztünk. A fiad? Nagy segítség volt a kipakolásnál is. Igen, a szomszédok is nagyon kedvesek. Köszönjük szépen, nem kell. Épp most lettem kész a vacsorát. Tartsd egy kicsit. Márta! Meglepett? Igazán nem kellett volna átjönnöd. Tudod, hogy a családi csomaggal ingyen beszélünk. És mióta számítok én családtagnak? Családi csomaggal 0 forintos percdíjért beszélhetsz szeretteiddel. Új számlás előfizetéssel most 6 hónapig havidíj nélkül. Pannon. Közel hozzád. Most 2 Nokia 6070-es mobil egy áráért, mindössze 18.990 forintért a tiéd lehet. Ott a feleségem. Köszönöm. Nem bírom vele tovább. Kidobom. Már meg is találtam az igazit. Elegáns, intelligens és észbontóan sokáig bírja. Múltkor lemaradtál? Ásd elő régi telefonod, mert újra 5000 forintért beszámítjuk. Így a Sony Ericsson K320i 18.970 forintért lehet a tiéd praktikum csomagban. Mindent hallottam. És megveszed nekem? Pannon. Közel hozzád. Már úgy megszabadulnék tőle. Csak a baj van vele. Az agyamra megy a hangja. Meg lassú is. Ha megvan az új, ezt kivágom az első kukába. Dió! Múltkor lemaradtál? Ásd elő régi telefonod, mert újra 5000 forintért beszámítjuk. Így a Sony Ericsson K310i 9970 forintért lehet a tiéd praktikum csomagban. Dió, félreérted? Pannon. Közel hozzád. Engedj a csábításnak! Internetes széles sávon fél évig havi 2995 forintért asztali és hordozható számítógépeden egyaránt. Pannon. Közel hozzád. Látsz duplán. Mi adunk 2 mobilt egy áráért. Így kártyás csomagban 2 Sony Ericsson Z310i, csak 19.980 forint. Pannon. Közel hozzád. Egy cég sikerének záloga a folyamatos fejlődés. A Pannon a költségek csökkentésével támogatja a kisvállalkozások gyarapodását. Új üzleti előfizetéssel most 4 darab kamerás Nokia 5070-et adunk 2 áráért, nettó 5800 forintért. Pannon. Közel hozzád. Ha rám nézel, kisüt a nap.
Elolvadok a mosolyodtól. Melletted igazi nőnek érzem magam. Ez túl nyálas lesz a férjemnek. Telefonos segítség kellene? Új kártyás csomaggal fél éven át minden hónapban 1 hétig ingyen mobilozhatsz. Pannon, közel hozzád. Erős karjait közni. A vadonatúj Samsung C300 praktikum kártyás csomagban most 12.990 forintért lehet a tiéd. Most egyszerű legyőzni a távolságot. Vásároljatok új számlás előfizetést, és a családi csomaggal egymás között 0 forintos percdíjon beszélhettek 6 hónapig havidíj nélkül. Ráadásul számlás előfizetéssel 2 Nokia 6080 egy áráért lehet a tiétek. Keresd elő régi telefonod, mert most 10.000 forintért beszámítjuk a vezetékest is. Így a Sony Ericsson T250i kártyás csomagban már 12.800 forintért a tiéd lehet. Pannon, közel hozzád. Ne dobd el használt mobilodat. A Pannonnal most új készüléked árába 5000 forint értékben beszámítjuk. Pannon, közel hozzád. Praktikum csomagban a Sony Ericsson K310i, így most 5000 forinttal olcsóbban a tiéd lehet. I know you're gonna dig this. Első a biztonság. Megérkezett a Pannon egyedülálló limitdíj csomagja, mellyel nem csak a gyereket, de a pénztárcádat is biztonságban tudhatod. Alfa Bravo 1-es, a gyerek rendben, vétel. Rettem. A kamerás Samsung M600 új Pannon limit csomagban csak 3990 forint. Pannon, közel hozzád. Kiállítás? Kávézó. Tudod, mihez lenne kedved, de fogalmat sincs, hol találod? Keresd a mobilodon. Meccs. Mozi. A Vapon az étterem ajánlótól a mozi műsorig mindent megtalálsz, ami hasznodra lehet. Ráadásul még tévét is nézhetsz. Vapoz most minden hétvégén ingyen. Pannon. Közel hozzád. Számlás előfizetéssel 2 Nokia 6131-es most egy áráért a tiétek lehet. Engedd el magad, és beszélj szabadon az 5. perc után 0 forintos percdíjért. Pannon, közel hozzád. A Motorola L7-es számlás előfizetéssel már 9990 forintos kezdőrészlettel a tiéd lehet. Vigyázz! Már új kártyás előfizetőinknek is könnyű elmerülni a beszélgetésben, hiszen fél évig havi 100 percet kapnak ajándékba. Köhögött a mocid, belőttem az alapjáratot. Az új Nokia 3110 kártyása most 25.980 forint. Pannon, közel hozzád. Mivel kezdjem, hallgatlak? Először vágd fel a hagymát. Önsd az egészet a serpenyőbe. Szord meg alaposan sajttal. Na, hogy megy? Remekül! Kész? Eléggé. Anna. Ez még jól jöhet.
Te vagy a legjobb szomszéd! Telefonos segítség kellene? Praktikummal 0 forintos percdíjat beszélhetsz az 5. perc után, most 3 hónapig havidíj nélkül. Pannon, közel hozzád. Ez isteni. Legközelebb elhozom a szüleimet is, jó? A kamerás LG KG220 praktikum csomagban már 19.980 forintért a tiéd lehet. Olyan kis bénos, semmit sem lehet vele csinálni. Tök uncsi. Állandóan beégek vele. Cseréld le meg mobilod. A Pannonnál a Nokia 2610 praktikum csomagban csak 19.980 forint, de ha régi mobilon behozod, 5000 forinttal olcsóbban a tiéd lehet. Azt nem lepasszolom anyunak. Pannon, közel hozzád. Mint minden a természetben, a Pannon is megújul. Ez ilyen egyszerű. Pannon, közel hozzád. Főleg pannonosokkal vagy kapcsolatban? Vagy inkább az esti órákban szeretsz beszélgetni? Melyik új praktikum csomagban ismersz magadra? Beszélj 20 forintos percdíjjal hálózaton belül, vagy csúcsidőn kívül. Válaszd a hozzád illőt. Pannon, közel hozzád. Ha április 30-áig vásárolsz új készüléket praktikum csomagban, az árából 5000 forintot lebeszélhetsz. Nem te látsz duplán! Most először kaphatsz kártyás csomagban 2 mobilt egy áráért. Így praktikummal 2 Samsung C130 már 12.990 forintért lehet a tiéd. Pannon, közel hozzád. Egyszer ez a kis béka talált 20 krajcárt. Olyan boldog volt, hogy örömében ugrálni kezdett. Éjjel-nappal erről beszélt. Őt hallgatta az egész város, és ő csak mondta, míg végül mindannyian mély álomba merültek. Ugye? Végre. Bármikor szeretteiddel lehetsz. Praktikummal csúcsidőben is 20 forintért beszélhetsz hálózaton belül, havidíj nélkül. Pannon, közel hozzád. A kamerás Samsung X650 praktikumkártyás csomaggal már 25.980 forintért a tiéd lehet. Megállítjuk neked az időt, te csak beszélj nyugodtan. Praktikummal 0 forintos percdíjért beszélhetsz az 5. perc után. Most 3 hónapig havidíj nélkül. Pannon, közel hozzád. Az MMS képes Siemens A31 praktikum csomagban már 10.980 forintért a tiéd lehet.